fiúk és lányok. Én ebben a videóban meg szeretném szerezni 8-bitnek a Gold 1-es Masteryjét, és nyugodtan írjátok le majd a kommentekbe, hogy nektek hány Gold 3-as Mastery-s brawleretek van, vagy hogy hány brawlerrel közelítetek az 1000 kupára, és hogy hány 1000 kupásotok van. Nekem 0. 8-bittel már voltam 870-en is, csak randomokat szeretem, és 1805-en vagyok most. Na de hát akkor kezdjük is, és egyébként nagyon sokan nem nézitek a videóimat, csak a shortsokat, és ezt nem értem. Hogy vagytok 87-en, de csak 10 nézitek meg mindig a videóimat általában. Wifi, ahogyan mondhatom, sokat segít. Legalább a teammate-jeim jók. Ha már a wifi nem. Jó. Ezt már nyertük szerintem. És igen, most jók voltak a teammate-jeim szerencsémre. De azért én is húztam be pár killt. Hogy láthatjátok, ma nagyon közel állok hozzá, hogy meglegyen a Gold 1-es Mastery, de így mondjuk nem is olyan nehéz, hogy 300 Masteryt kapok egy win után. És ha még Star Player vagyok, akkor mennyit kapok? Remélem ebből a körből már összejön, de szerintem biztos, hogy nem, mert még ezen a körön kívül is egy play-t még kell játszanom. De igazából nyugodtan írjátok le a kommentekbe, hogy szeretnétek-e még Fortnite-os videókat, mert most kezdtem el Fortnite-ozni. Ugye az első Battle Royale game-em, az tényleg az első Battle Royale game-em volt, amit ott láthattatok. Úgyhogy megnéztétek a csatornámon a videókat. A második gameben az a baj, csak 28-ig lettem, de ugye 5 killem volt. Szóval én azért érzem, hogy ez a játék, hogyha belejövök, akkor igazából nekem való, mivel én vagyok jó benne nagyon. És jó, ott egy kill, de közben meghalnak a teammate-ek, nem tudom miért. Jaj, de mindjárt én is. Szerintem nem kéne nekem is meghalni, mert ők meghalnak. De most a teammate-jeim killeltek. Mi haladás. És a mi haladás az jó. Attól függ, milyen irányba haladunk. Ezt az ultit lerakom, nem várok a Hypercharge-ra. Penny ultia. És menekülök. És az a baj, vezet az enemy. Teammate-jeim túl sokat haltak már meg. És még az Edgar is rám jön. Ó, az nagyon rosszul csinálta. És igen, 2 win kellene, de becsúsznak néha a vereségek, amiknek nem örülök. Úgy vagyok vele, hogy csak a win jöhet, mivel hogy
én nem örülök annak, hogyha veszésre áll a csapatom, és igen, azóta megcsináltam az akuntomat, de majd a kis akuntomon is természetesen fogok pusolni. De most inkább itt a nagy akuntomon pusoltam, mert megcsináltam újra, hogy legyen. Edgar nem tudtam, ilyen kevés HP-val rendelkezik, nem lövök rá annyit. És ez lehet, hogy nem is lett volna egy rossz ötlet, csak... Ez a szerencsénk, hogy nagyon vakon van az enemiben az Edgar. De amúgy a mi bázunk se a legokosabb, és én se. Hát nagyon nem a legokosabb. Basszus. Azért Piper, te se onnan hátulról nézed az egészet, hogyha megkérhetlek. Hogy a dísznek lenne, komolyan mondom. Nem is láttam, hogy a mi Piperünk játszott volna. Jó. Úgy csinált is valamit. Szerint csak nekem nem tűnt fel, hogy bármit is csinált volna. Ez a kör dönti el, hogy meg lesz-e a Gold 1-es Mastery 8-tel, és ugye egyre könnyebb, mivel most már nagyon sok Mastery pontot kapunk, és hogyha összegyűlik erre a videóra a 10 like, akkor majd lesz következő rész, ahol a Gold 2-re fogok menni, de nem egyből lesz, hanem ugye ezt nekem is meg kell szereznem, fel kell vinnem addig a Mastery-ét, hogy a videónál fél órás legyen, hanem 10 perces kb. 10 perc, 20 perc között legyen, ne pedig 30-40. Szóval értitek, hogy mire célzok. Mortis nagyon okosan jön, és jól is dodge-ol. És most is nagyon szépen csinálja Mortis. Hát a Maisie az halott, ne! És én is halott. Mindhárman meghaltunk. Ne, Mortis el tudott menekülni. És az ultimate is eldobtam. Nem lesz nehéz visszaszerezni, csak nagyon vezetnek. Ne, felugrott a Piper így. Hát, bocs, de nagyon rossz voltál. Szerencsére most nem buktam kupát, de hogyha ezt most nyerem, akkor még PES-nyitás is lehet, hogy lesz. Nem tudom, hát remélem.
Hát ez már nem nyerés. Ott egy legás. Már szinte biztos. Tök jó, hogy elszólom magam. Vagy lehet, hogy pont ő szólt el magát. Jó! Megöltem a Bibit közelről. Jó, Ébitet azért szeretem, mert mindenhonnan jó igazából. Csomószor. Ma azt hittem, a Mendi lőtt rám egy ultit. Ne! Azt megölték. Az a szerencsénk, hogy botok teammate-jei a B-nek. Ő viszont legás, az a pehünk. Jó, és ezt is, hogy kijátszottuk. Ne! Nem hiszem el. Srácok, ez nem lehet igaz. Az nyomorult botstick autó émmel mindig pont eltalált engem. És ez a meccs is meg lehetne, az előzőre úgy voltam vele, hogy ez nem lehet meg, és nem is lett meg. De ez meg lehetne. És megint egy B, ami már elég idegesítő kezd lenni. Persze, ugorjál rám, Edgar. Mi Edgar mit csinál? Nem tud megölni egy lesebzett Edgárt. Majdnem. Nem kéne meghalni, és akkor nem leszek hibás. Jó. Ez mi? Jó. Jó! Azt az ulti és azt a gadgetet is hogyan kijátszottam. Szép volt Byron. Jó! Sok szenvedés után végre sikerült nyerni is. Ott a Gold 1-es Mastery. Az első Gold 1-es brawlerem. Let's go. Mondjuk ez nem a legjobb, de állítsuk be. Ha megtalálom. Ez. Ide is valami jobbat.
Ide meg ezt. Ha tetszett ez a videó, még nincsen vége. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, és hogyha szeretnétek, hogy elérjen veletek a Gold 2-es Mastery David, akkor meg kell lennie természetesen a 10 like-nak. Sziasztok!